Hello. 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 Termék megjelenítés. Újra a késpénz. So. Köszönöm. Na kezdjük beköszönés. Annyit sírtam ma. Hello. Sziasztok. Itt a késpénz. Itt a késpénz. Kicsit megkésve, egy de... jó pólóba. Nyugi meg. De törve nem, a kusaját. Először is, az első dolog. Vince, boldog születésnapot. Boldog születésnapot, Vince. Vegyész, üdvözöllünk innen is. Breki. Pestről. Köszönjük a TS szervert. Köszönjük a TS-t. Lerendeztük így a dolgokat, a tartozásokat. Hát a tiszteletköröket meg kell. Igen. Most ez füstölt, milyen faj, és meg lesz füstölt. Nos, hát Kommentbe odaírom, hogy lót egy tízessel. Itt vagyunk. sokan itt kérdeztétek, Pesten hogy és hova sok- tűntünk. Hányad meg? Hány? Sokan kérdeztétek, hova tűntünk. Az a helyzet, hogy mi sem tudjuk. Be voltunk rúgva egész végig, 2 héten keresztül. Ez volt ingyen, ez a triát. Volt már jobb tűnt. Napi? De ez a fél sokan órás megkérdeztétek, hogy a feliratkozóink egyre jobban gyarapodnak. Most már Igen. Lavina. Vagyunk vagy 30 Lavina szerűen. De elég Lavina. is. Hát Tehát mint Olyan a- 30 vannak. úgy lesz, hogy ugye felraktuk az első videót, és megindult. mivel bontjuk? Tehát volt 1-2 Hát feliratkozónk, tényleg, mint a tehát bezsírozott az- szakadék. csak úgy csúszott. Az 1-2 feliratkozó, tehát a szám szerint 2 az én voltam, meg Pisti másik akkontja. Feliratkoztunk magunkra, hogy tudjuk mikor rakunk fel videót. Ezen a 30 barátom. Ja, tehát amúgy elkészült a kemping is, Igen. úgyhogy Pimp My Majd a Camping. dörzsölést ide bevágom. Pimp My Camping. Azt igen, apám. Na, akkor Akkor te csináld azt, én meg ezt a részt. várjál, ki az? Ja, tudod, nézd a kamerához, tudod. Nem is olyan egyszerű ez, mint a filmekben. Mint a, hogy... Ez a rendszámot egy vágjátok már ki. Jó, majd ki nem, hogy talált, kit akar. Sör? Nem vagyunk kell. Parapét! Parapé. Az a másik szék, az kényelmesebb, mert ez dűlünk. Na, ez amúgy nem fog összetörni, mert ilyen eléggé Nem. hajlékony, De flexibilis. hát a kamerába beszélj, már nem nekünk. Jó, de Bocsi, most de mint egy hülye kutya, aki rálép, Éj, nem hülye. nem Csak a dolgozik. kocsiba kétszer fingott a névet. Már együtt jöttetek? Nagy, mint az állat. Hát ez olyat oda És száll. hol kezé tenni? Egyszer Pistire, egyszer nekem a zsebembe. Belepingett a zsebbe. Belepingott a zsebébe. Nos, Jó. Tehát itt vagyunk. ma miről Nem jól tűnt beszélgessünk? eszembe. Valami témát Hát, azért de valami amúgy körét ez a felszedjétek. lesz Fanni azt mondta, jó, kicsit piruljon meg. Hát, nem hinném, hogy Remélem, hogy túl nem. zavaró. Kinyalta. Ki hát, mint a mézes bőrönt kinyalt, amit Vagy akkor szar. hatod már. Mondjuk nem hinném, hogy belehallatsz szólni, hangosabban beszélni, mint a zene. A zene? Jó az Ami egy ennyire. háttérzen, az meg. A zenének nem szabad, mert letiltja a YouTube. Ja, de csak De hogyha beszélsz rá a hangod, az nem is. De ha, Na. de ha hangosabb a hangod, akkor nem tiltja le. Késpénz. Amúgy tényleg nem tiltja le, hogyha hangosabb. De nem szabad, mert amúgy megbüntetnek, Ja. mert aláírtam mindenféle szerződést. Ja, Nem büntetnek, innen- már letiltják a videódat. Letiltják a videót. Hát ennyi. Innentől kezdve a késpénz Professzionális csatorna. Tehát hivatalossá vált. Officiál. Gameplay, Official. vlogok. Gameplayek majd jönnek. Gameplay. Minecraft Vlogok. gameplay. Nos, Gameplayek, akkor vlogok. lesz Minecraft. Filmkritika. Filmkritika. Nem, mindenki filmkritikát Meg csinál. Minecraft gameplay. Filmkritika. A Mad Mert Maxről az- az elmondanám. ritka. Nem láttam a filmet, de egyszer. Na. Senki nem csinált Minecraft gameplayt még. Senki. Csinálunk Minecraft gameplay. Csináld a Hardcore Survivor-t. Még van, kit kell üdvözölni, Martin? Megvan az Látod összes. amúgy. Ja, tényleg. De viszont Szeretnénk, nem látom. is látta a videót. De majd fogja. Igen? Most már fogja. szeretnénk boldog Fától születésnapot van. kívánni Riciának is, ezúton, hogyha a mai napon, tehát Nem vagy füstes lesz egy kicsit, az jó, nem? május 23-án szombaton megjelenik majd a bulin, Megettük akkor a- majd... Csu baby. És most az lenne jó, hogyha kimennénk, beszállnánk a Lamborghini-be, és elhajtanánk. Nem azért, hogy kérsz volna. Itt Szóval, amúgy itt van a Lamborghini, csak át van alakítva egy Opelnek. Nem, a Porsche van itt. A Porsche. Kinnál a Porsche, csak Az van rájban, hogy Volkswagen, nem tudom miért. Tehát valami Ez a- Vincének külön kiadás kell. Vince. De csak így emlegessük, hogy Vince. Hogy mi a neve izén? József! Shadow Knight Hunter X. Shadow Knight. Dark Shadow of Hunter. Dark... központ a neve. Nyomkodja ezt telefonon. Nos hát így sütögetünk, Csillagos. grillezgetünk. Most a hosszú hétvégére vasárnap fenn lesz a videó.
Reméljük este. De amúgy... És az összes feliratkozó kap értesítést, hogy új videót töltött fel a Késpénz channel. Az mikor lesz a nyeremény? Giveaway? Lesz Giveaway. giveaway? Lesznek giveaway-ek, Chase skineket Pisti akontjáról. Én nem adok egyet sem. Miután elkezdődtek, Na, 100 feliratkozónál lesz egy giveaway, méghozzá ezt az eredeti Ray-Ban napszemüveget ez sorsoljuk. sose volt rében. Sose volt eredeti. Maradjunk ennyibe. Ray-ban addig volt, amíg én nem kapartam a De ez feliratot. már nem az. Ez nem az? Nem, a rében az eltört. Ja, az ilyen krómszín, nem? Nem ülsz rajta? A rében az szétrottyant a Balatonon. Na, mindegy. Mákos Tamást is innen üdvözöljük. A rendőrség kötelékein belül szolgálja a magyar nemzetet. Véd titeket. Véd téged és téged. Szolgál. És téged, meg És őt is ott. Kit üdvözöljünk még innen? Csucsú anyuka, süssél lecsót. Mire hazamegyek? Befejezzük a kempinget és befejezzük a kempinget és főzzünk. Jó van, lopjátok. Jó, ennyi. Ezt mi már 26, megmondtuk 46, hamarabb. 47, 48, 49, 50, most jön az elköszönés. Pó, fasz a pó. Zsigárdi voltam. Pest Késpénz. Vegyetek, Ismeritek a Nike jelet? vegyetek ruhákat a BP Ismeritek a Shopban, Nike jelet? mert minket ők támogatnak. Arra lehet menni. A BP Shop Azt, hogyha még egyszer így leveszed a fejed. és a Volcom. Szevasztok. Akkor folytatódik a channel. Itt vagyunk és pisilünk egyszerre. Itt van lamp? Van csak. Nos, várjál. Itt van az összes Pokémon fajta. Akkor felsorolom a Pokémon fajtákat ABC sorrendben. Nem már! Nem már! Abra, Aibom, Ugye miért kellek ide? Azlef, Azuril, Barbocs, Bastidon, Butterfly, Zombi, itt van Zombi, nézd. Ez amúgy ez valami kamu, nincs is itt izé, hol van Togepi, Pikachu, Pichu, nézd! Azért, mert Az te vagy! Az Pichu, meg Pikachu! Az a Pichu! Pichu! Szájdak! Várjátok, még. Én ez hút akarok lenni, összeakadtunk. Te macsampoly. Nem, nem, ugye ez jó, macsok. Vagy macsoke. Macsok-e? Akkor te meg vagy a... Hát te ez vagy, Pichu. Mindjárt bepisilek. Maril. Te vagy Maril. Te meg Wooper. Nem, én Pichu vagy. De nem vagyok Pichu. Shieldon. Shellos, ez 2 Pokémon egyszerre. Ez lehet, hogy amúgy haza-vissza, nem tudom kié, de...